Tisztelettel köszöntöm Önöket! Engedjék meg, hogy bemutatkozzam. Dr. Horváth Ferenc, jogász végzettségű nyugalmazott rendőrőrnagy vagyok, a Magyarországi Cigánypárt országgyűlési képviselőjelöltje. Házas vagyok, 4 gyermekem van. Az ember nem születik előítéletesnek, az ember nem születik közömbösnek mások sorsa iránt. Jelenleg a szegények háborúja dúl Magyarországon, miközben milliárdosok nevetnek rajtunk. Ez a világ tett minket ilyenné. Ezen csak mi együtt vagyunk képesek változtatni. Szeretném képviselni a magyarországi cigányok politikai érdekeit, és mindazokét, akik bizalmat szavaznak nekem. Amíg az emberek tömegei közmunkai segély között ingáznak, amíg csak egyetlen egy gyermek is éhesen fekszik le Magyarországon, addig ez az ország nem jó irányba halad. Minden erőmmel azon leszek, hogy minden ember visszanyeri az emberi méltóságát, fajtára, nemre, faji, nemi hovatartozásra tekintet nélkül. Én hiszem, hogy mi cigányok végre nem oldódunk fel a nagypártok kegyeiben, hanem félredobva minden haragot, jó irányba szavazunk. Hazatérünk, mert végre politikailag is van hova hazatérni. Az utat kijelöltük, haladunk rajta. Jogunk van saját jogon politizálni. Jogunk van saját magunkat politikai síkon is megmérettetni, és a nevünk ellenére minden szegény és jogfosztott ember képviselői akarunk lenni. Békét akarunk, nem háborút. Senki ne siránkozzon azon, hogy nem állunk a leszerepelt pártok és képviselőik mögé. Legalább annyira értünk a politikához, mint ők. Elég volt, most mi jövünk. Szavazzon a Magyarországi Cigánypártra és a képviselőire.